Köszöntöm az Infotelevízió nézőt, vendégünk Vég László polgármester. A legutóbbi interjújában nyilatkozta, hogy az önkormányzatnál, ahogy átvette az önkormányzatot, a költségvetés az nem olyan vészes, viszont vannak félbe maradt ügyek, bizonyos perek, ezt hogy látja? Így van. Én is köszöntöm az Infotelevízió nézőit. A múltkor a nyilatkozatom az valóban csak a költségvetésre vonatkozott az átadás átvételnél, ahogy láttuk, és tulajdonképpen azt most is fenntartom, a költségvetéssel legalábbis ránézésre olyan nagy probléma nincs, viszont vannak folyamatban lévő ügyek, és itt elsősorban néhány pályázatra gondolok, és néhány olyan ügyre, amelyek már a bíróságon vannak, tehát még az előző önkormányzat idejében kezdődtek ezek a perek, amelyek kimenetele nyilván még nem biztos, hiszen november végén lesz például két ilyen tárgyalás a Veszprémi törvényszéken. De minden esetre azért vannak félelmeink ezzel kapcsolatban, hiszen hogyha ezek a perek lezáródnak és az önkormányzat számára kedvezőtlenül, az igen nagy anyagi terhet fog jelenteni az önkormányzatnak. Hogy beszéljek néhány konkrétumról is, hát olyan szinten, amennyire megtehetem. Van például egy olyan ügy folyamatban, amelynek a tárgyalása november 27-én lesz. A Venturi mérnöki iroda indította az önkormányzat ellen. Itt arról van szó, hogy a szennyvíz beruházás, amely egyébként most a napokban zárul, ez a majdnem 1,7 milliárdos beruházás. Ezzel kapcsolatban perli az önkormányzatot ez a bizonyos mérnöki iroda, mivel hogy a tervezési díjait nem fizette ki az előző önkormányzat, nem ismerte el az ő igényét. Hát itt most egy több mint 60 milliós perről van szó, most mondanom sem kell, hogy egy ekkora tétel, főleg, hogyha még hozzávesszük a többi pert is, ami mondom folyamatban van, összesen tulajdonképpen négy ilyen per van most. Összesen mennyit bukhat az önkormányzat, mennyit kell fizetnie, hogyha minden pert elveszít? Hát ha a legrosszabb forgatókönyv szerint nézzük, akkor több mint 100 millió forintot. Van erre fedezette az önkormányzatnak? Hát természetesen nincs. Ez nincs betervezve a költségvetésben nyilvánvalóan. És hogy őszinte legyek, ez nagyon nehéz helyzet elé állítaná az önkormányzatot. Fizetni. Hát ez biztos, hogy ki kell fizetni, hogyha elbukjuk a pereket. Csak hogy mitől kell akkor majd elvonni a pénzt, tehát hogyan fogja ezt mondjuk megérezni a városnak a lakossága? Hát biztosan meg fogja érezni, mert nyilván olyan helyekről kell elvonni, tehát most nem akarok persze semmilyen területet kiemelni, mert annak a vége csak az lenne, hogy annak a képviselői intézmény vezetői egyből félelemben élnének a következő hónapokban, és ezt nagyon nem szeretném, de hát nyilván más területekről a működésből kéne lecsipegetni ezeket a pénzeket. Nagyon nehéz helyzetbe kerülnénk már csak azért is, hiszen nekünk azért a jövő évben is, meg utána minden évben, ebben a ciklusban igyekeznünk kell félretenni önrészekre, pályázati önrészekre pénzeket, és nagyon nem szeretném. Nyilván persze egy ilyen per elhúzódhat még sokáig, tehát vannak persze olyan perek, vagy van olyan per, ami nagy valószínűséggel a közeljövőben le fog zárulni, de hát ez nem mindegyikre igaz. Tehát itt az idővel is talán lehet játszani, meg kell is, meg esetleg megegyezést keresni, de mondom, hogyha a legrosszabb forgatókönyv jönne be, az nagyon hátrányosan érinteni az önkormányzatot. Már csak azért is, amit elkezdtem, hiszen nekünk nagy terveink vannak a fejlesztésekkel, és ha ezek a peres ügyek nem lennének, és nem lebegne ez a Damoklész kardja a fejünk fölött, hát akkor is a költségvetésből nekünk olyan átcsoportosításokat, illetve a költségvetésen belül olyan átcsoportosításokat kell majd csinálni a költségvetés készítésekor, hogy jusson a pályázati önrészekre, fejlesztésekre is. Eddig, ahogy átnéztük a kollégáimmal,
a költségvetéseket az elmúlt 4 évből, hát nem igazán gondoltak a fejlesztésekre, tehát csak esetlegesen valahonnan mellé tettek valamennyi kis pénzt az önrészhez, de tervszerűen nem próbáltak építkezni. Ugye az esetünkben más a helyzet, nekünk itt a programunkban, amit meghirdettünk, egészen konkrét elképzelések is vannak, amelyeket meg szeretnénk valósítani, és meg is fogunk. Nagyon remélem, hogy nem történik semmi olyan baj, most például ezekkel a perekkel kapcsolatban, ami megakadályozna bennünket. Egyébként meg nem csak a perekkel vannak problémáink, hanem a különböző beruházások is azért legalábbis likviditási gondok elé állítják most így az év végén az önkormányzatot. Például ez a fűtéskorszerűsítési pályázat, ami most zajlik a polgármesteri hivatal és a művelődési ház épületén. Hát ott is bizony a közszolgnak vannak nehézségei a beruházással, és ezeket a problémákat is igen hirtelen meg kellett oldani, hogy a közszolgnak a likviditási gondjai megoldódjanak időlegesen, és hát természetesen arról is vigyázni kell, hogy az önkormányzatnak se legyenek ebből likviditási gondjai. Mielőtt rátérnénk a fejlesztésekre, ugye legtöbb önkormányzat a pályázatokból tud megélni vagy fejleszteni, ezt mondta ön is. Viszont nagyon sok pályázatnál van olyan kitétel, hogy nem lehet peres eljárás, nem lehet meg folyamatban bizonyos ügyek. Akadályozni fogják-e ezek a perek, mondjuk, hogy pályázzanak a jövőben? Nem, én úgy látom, hogy ezek a most folyamatban lévő perek ilyen kihatással nem lesznek a jövendő pályázatainkra. Az egyik fejlesztés újítási csümmegen, ami a választások előtt felkeltette a lakosságnak az érdeklődését, ez a tanúszoda. Lesz belőle valami? Igen, a tanúszoda ügyében már teljesen konkrét lépések történtek. Most az ügy úgy áll, hogy Dala Tamás, illetve a kollégái, tehát építész kollégák, akik az NSK részéről közreműködnek ebben az állami projektben, már az alakuló ülésünk előtti napon voltak itt Sümegen, bejártuk a helyszínt. Azt el tudom mondani, hogy a helyszín az most már véglegesen a régi strand területe. Ezt találtuk a legmegfelelőbb helyszínnek, mivel nyilván az is egy elvárás, egy követelmény, hogy a lehető legközelebb legyen az általános iskolához, vagy hát egyáltalán az oktatási intézményekhez a tanúszoda. Másrészt meg itt valóban van egy olyan hely, egy nagy terület, amely még közművesítve is van, és ráadásul strand volt hagyományosan, tehát tovább lehet fejleszteni a tanúszoda környékét ilyen szempontból, és tulajdonképpen abban maradtunk, hogy a régi medencére, a nagy medencére épül rá ez a tanúszoda. Ennek a költségvetése, amelyet az állam tulajdonképpen egy 25%-os önrészsel, de áll, 148 millió forint. Tehát ugye könnyű kiszámolni, hogy a 148 millió forint 25% az 37 millió forint. Ennyi önrészt kell biztosítani az önkormányzatnak, és ez a beruházás már akár el is kezdődhetne. Na most nem csak az önrész miatt fog ez néhány hónapot várhatóan húzódni, tehát nem szeretnénk még az idén bevállalni az önrész befizetését, hanem egyébként is aztán a látogatás után felmerültek olyan dolgok, hogy mi szeretnénk egy nagyobb volumenű beruházást megvalósítani ott, és a tanúszodát sem feltétlenül egy ilyen egyen uszodának szeretnénk megépíteni, hanem szeretnénk egy torna csarnokot építeni ezzel együtt, és erre egyébként van lehetőség. Ennek a vizsgálata most zajlik az államtitkárságon és az NSK-nál, hogy egy tornacsarnok, ami aztán méltó otthona lehetne a röplabda csapatnak is,
Tehát úgy tervezzük, hogy ott lenne lelátó is, és ez tulajdonképpen egybe lenne építve tornacsarnok és a tanúszoda bizonyos részei. Ezt most vizsgálják, ezt az új tervet tulajdonképpen, illetve azt, hogy a finanszírozása hogyan tudna megvalósulni, mert ugye az alapállapot az az volt ezzel a tanúszoda projekttel kapcsolatban, hogy egy önkormányzatnak lehetnek más elképzelései, és akarhat ő nagyobb uszodát, meg más anyagból, fogalmazhatunk úgy, hogy akarhat ő szebb uszodát, de ennek a plusz költségeit 100%-ban az önkormányzatnak kéne megfizetni. Na most, hát sajnos az egészen nyilvánvaló, hogy ha 148 millió forinton kívül még teljesen saját zsebből kéne megfinanszírozni mondjuk egy 100 milliós tételt, az Sümegnek egyelőre az bizony nem megy. De úgy látom, és mások is úgy látják, tehát itt azért mi csapatban dolgozunk továbbra is, nem csak a kampány időszakra volt az igaz, hogy ez a csapat együtt dolgozott, és együtt kereste a lehetőségeket. Természetesen most is a Papp Imre úr például, illetve Kovács alpolgármester úr, ők sokat segítenek ebben. Ők is tárgyalnak különböző emberekkel minisztériumokból rajtam kívül, és keressük, mondom, annak a lehetőségét, hogy ezt a sportcsarnokot is felépülhessük, úgyhogy egy viszonylag kicsi önrésszel meg tudjuk valósítani. Hát igen, ez a tanúszoda talán az első olyan, ami kézzel fogható lesz. Ahogy mondtam már a múltkor, ez gyakorlatilag biztos, hogy jövő szeptemberre állni fog, így vagy úgy, valamilyen formában. Azt még most nem tudjuk, az a következő hetekben fog eldőlni, hogy az az alapkonstrukció fog elkészülni, vagy egy szebb, egy bővített dolog, de az szinte biztos, hogy szeptemberre állni fog, és a sümegi gyerekek, illetve hát a járás, a térség iskolásai használhatják már. Másik, ami a kampányban elhangzott, az ipari parknak a bővítése és a vállalkozóknak a megkeresése. Ezzel kapcsolatban történt-e valami? Igen, ezzel kapcsolatban is teljesen konkrét lépések történtek. Janzsó Tamás úr többször itt volt Sümegen az elmúlt hetekben. Janzsó Tamás, ő a Magyar Ipari Park Szövetség alelnöke, és egyébként is nagyon befolyásos ember, akinek hát ott kell kezdeni, hogy nagyon megtetszett Sümeg, ő eddig nem túl sokat járt itt, de most megtettük vele, hogy körbejártuk az egész várost, és megmutattuk neki a lehetőségeinket. Ez nem egy olyan szokatlan dolog, hál' Isten, de ő is, elmondhatjuk szinte, hogy szerelmes lett Sümegbe, és ő is úgy látja, hogy nagyon nagy lehetőségei vannak a városnak. Az ipari park nyilvánítás az pedig nem is lesz olyan nehéz dolog. Ezt az ügyet is megvizsgáltuk, tulajdonképpen már most teljesíti a sümegi ipari terület azokat a követelményeket, amelyek alapján ipari parkká lehet nyilvánítani, és hogyha ipari parkká nyilvánítjuk, vagy nyilvánítják, akkor ez olyan dolgokat fog jelenteni, például, hogy az ott működő, tehát a már most működő cégek a pályázataiknál pluszpontokat kapnak, ez általában egyébként plusz 10 pont, amit kaphatnak, és egy csomó olyan előnnyel jár, amit a már mostani vállalkozók ki tudnak majd használni, és természetesen egy csomó olyan előnnyel fog járni az önkormányzat részére is, hogy új cégek települjenek be. És ebben az ügyben is egyébként konkrét dolgokról is már szó van. Janzsó Tamás ebben is nagyon sokat tud segíteni, tehát a befektetők megtalálásában és idehozásában. Itt tényleg nem akarok elébe menni a dolgoknak, de Janzsó úr egyik legközvetlenebb munkatársa Szijjártó Péter külügyminiszter úrnak, és például most ugye Kínában tárgyalnak kínai befektetési lehetőségekről, még ez is szóba került már viszonylag konkrét formában, hogy milyen befektetők jöhetnének Sümegre is. Mert egyébként azt el kell mondani, hogy
Mi sokszor elmondtuk, hogy sümegen ugye azért, meg hát nem csak sümegre érvényes, hanem az egész térségre, hogy nincs egy autópálya, de azért sümeg az nincs olyan nagyon rossz helyzetben ilyen téren, tehát a lehetőségei adottak. Azért a 8-as út itt van, viszonylag közel van az osztrák határ, a 8-as, a 84-es, van ipari vágányunk. Az ipari területünk pedig igaz, hogy sajnos az előző önkormányzat felelőtlen tevékenységének köszönhetően most megint úgy áll, hogy gyakorlatilag nincs szabad hely, de mi ennek a lehetőséget is megvizsgáltuk, és viszonylag rövid időn belül azért tud terjeszkedni ez az ipari park, most már nevezhetjük így, hiszen mondom, ez az ügy folyamatban van. Nyilván ez is anyagi terheket fog jelenteni persze az önkormányzatnak, hogy ipari parkká minősítsék az ipari területet, de ez elhatározott szándékunk. És ez a sümegi ipari park, hát körülbelül most mondhatjuk, hogy a jelenlegi polgármesteri hivataltól egy fél karéban körülvenni Sümeg nyugati oldalát, és egészen a régi mézgyárig tartana. Ez a terület lenne az ipari park, ennek egy része nyilván már most is az ipari terület, és vannak olyan területek, itt főleg a Mihályfai út melletti területre gondolok, ahol lehet terjeszkedni. Egyébként pedig vannak olyan területek, tehát olyan cégek tulajdonában vannak viszonylag nagy területek, ahol már elkezdődtek a tárgyalások azzal kapcsolatban, hogy hajlandók lennének eladni mondjuk a területük felét vagy bizonyos százalékát, hogy más cégek oda költözhessenek, mert ők eddig sem használták ki, és nem fogják ezen túl sem azt a területet kihasználni. Köszönjük szépen! Én is köszönöm!